Debrecenbe a nagy felmenőjém. Meg kell nézni Debrecenbe, felmenőjém. Édesapám a polgár láncon tartott sakkozni. A polgár Zsuzsik Jupkárt. Apám fel van téve a Facebookra, sakkmester volt. 50 évesen halt meg. Én örököltem Fatának a gényegyét. Esküszöm, nem tudok. Én elhiszem magának, amit itt beszél nekem, persze. Amit mondok, ez így van, ez igaz. Szintiszta, őszinte. Édesapám nagyon nagy sakkozó volt. 33 táblás színból után fejből egy hónap után visszajátszott. Az igen. 5 év volt Magyarország legjobb. 5 év volt Ön is örökölte? Ön is örökölte? Úgy nem, mint ő. Azt nem. Ezt nem lehet leutánozni. Azt nem. Hát, amire született, 5 év volt Magyarország sakkélet megfejtője, ő adta a feladvány. Esküszöm, meg kell nézni. Ott van, itt a Vilmos idősebb.